Sziasztok! Új hét, új videó, de van, ami változott. Például... Olivér. Igen. Gergő helyett most Olivér van velünk a mai adás kapcsán, ugyanis ma az optikai és struktúrált hálózatok témakörében kívánunk egy kicsit elmerülni, és hát ki lenne alkalmasabb ennek megfelelő prezentálására, mint az én hőnszeretett kollégám, Paulik Olivér. Úgyhogy sziasztok! Üdvözlünk a stúdióba, Olivér. Továbbra is hasonló a koncepció, mint eddig. Ugye ez most már a sokadik adása ennek az úgynevezett piaci elemzésnek, amit negyedik alkalommal kísérlünk meg, úgy gondolom. Igen, negyedik alkalommal. A passzív hálózati eszközök témakörét boncolgatjuk, mégpedig a következőképpen. Egyfelől optikai irányból, másfelől struktúrát irányból, és nem utolsó sorban korcsó alá vesszük a rekkeket is. Ugye, Oliver? Így van, így van. Jaj, de jó lesz. Kezdjük az optikával. A mások a gyártók, értelemszerűen, mint amit eddig boncolgattunk. Az optikai portfóliónk legnagyobb részét, talán nem árulok el titkot azoknak, akik már egy ideje ilyen módon is együttműködnek velünk partnerekként, de aki esetleg nem ismerni, annak elmondom, hogy a Fibrain teszi ki. Ez a kedves, drága lengyel gyártó, aki egyébként képzeld, hogy 93%-át hozza össze, vagy hozzuk össze közösen az optikai hálózatot érintő, optikai hálózatfejlesztés érintő eladásainknak. 2018, 19, 20. 2018 és 19 között jelentős változás nem volt az eladásokban, tehát ott majdnem, hát nem is fillére pontosan, de 5%-on belüli eltérésről beszélhetünk, és egyébként szép magas számok voltak, szóval ez egy jó kidobontakozás volt. Egyébként azt tudni kell, hogy ugye az Access Point Kft. 2017-től kezdett igazán bele ebbe a folyamatba. Előtte főképp minket vezeték nélküli hálózatok témakörében kerestek, és ezzel azonosítottak minket. De hát minden vezeték nélküli hálózat mögött, mint ahogy a Kálmán Gergely kollégám már egy előző adásban elmondta, egy vezetékes hálózat van, úgyhogy 16 év végén Olivérrel összebútoroztunk, meg kis csapatával, és 17-től töretlenül haladunk előre ebbe az irányba. 18-19 rendkívül jó évek voltak, és egyébként 2020 is, de 19-hez képest 2020-ban azért egy igen masszív csökkenést könyvelhetünk el. Azt, hogy darabszámban vagy árbevételben, azt akkor majd te inkább kifejted. Mi az oka ennek? És egyébként még itt majd hozzátenném, hogy a struktúrátnál pedig látható lesz, hogy ott éppen máshogy alakulnak a folyamatok, tehát nem azt mondanám, hogy itt most abszolút értékben a teljes passzív hálózati fejlesztés az megállt hirtelen, ahogy jött a gondolom a pandémia, de hát ezt majd szintén te elmondod. De az optikai hálózatoknál ott tényleg egy jelentős csökkenés érzékelhető, azért mert több oka van, nem csak a pandémia, ugye ez előre látható volt az, hogy kifutott a SZIP-nek az első üteme. Ez várható volt, hogy a magyar hálózatoknak javarésze letelepítődik, vagy a nagy beruházások javarésze megépül. Tervek szerint ugye 18 végére, ebből 20 vége lett, 20 vége. Hát tudtommal még most sem fejezték be de javarésze az elkészült a beruházásoknak. Ez volt az egyik ok. A másik pedig az, hogy igen, a pandémia miatt nagyon sok beruházást mind vagy anyagi oldalról megfékezték, tehát a költségvetési oldalról, vagy egyszerűen nem volt létszám, nem volt ember, aki telepítsen, vagy nem merték kiküldeni területre az elején az évnek, igen, vagy a sok megbetegedés, illetve gyerekvigyázás, mert nem mindig volt ember, ezt más piacokon is hallottuk, hogy emberhiányban szenved a piac, a mi piacunk is. Ez volt az egyik ok. A másik pedig, hogy mivel, amit említettem, megépültek a lefedő hálózatok javarésze, ez átrendeződött inkább most ügyfélbekötésekre, ami ugye jellemzően egy sokkal olcsóbb beruházás igényes része a hálózatoknak, olcsóbb kábelek, kevesebb is kell, tehát ugye nyilván ez árbevételben is megmutatkozik. Viszont érdekes megjegyezni, hogy amíg a magyar piac nem volt annyira érdekelt a gyárgyilag előszerelt megoldásokra, mert mindig azt nézték csak, hogy a termék ára nettó mennyibe kerül, ugye egy előszerelt megoldás mindig drágább lesz a doboz miatt, stb. 2020-ban egyértelműen ezek előtérbe kerültek. Hogy ennek az az oka, mert a szolgáltatók kevesebb időt akartak tölteni az ügyfelek lakásában. Hisz kevesebb idejük is volt, ahogy mondod, mert hát ugye a szakemberek van, meg a kitettség, mind az ügyfelek is féltek, ugye, hogy idegenek vannak a lakásban, meg hát azért a kollégák sem biztos, hogy egész maszkba akarnak napi nem tudom hány ügyfélnél fél órákat tölteni hegezgetés közben. Úgyhogy ez is biztos, hogy
közbejátszott abban, hogy egyre több előszedett megoldást árultunk. Mert hogy ott akkor a telepítési idő rövidül. Így van, jelentősen. Tehát például a Fibrinek a Rapidox megoldásával, ha egy kivitelező párost nézel, akkor a napi bekötések száma az szignifikánsan megemelkedik, tehát duplázódhat, triplázódhat is akár. Tehát akkor azt elmondhatjuk összességében, hogy igen, a kapacitás hiány, és akkor itt főleg a vírushelyzet, vagy a járványhelyzet okán az csökkent, kevesebbet akarnak kontaktálni, az ügyfél kontra a szolgáltató is, meg egyáltalán ugye nehézségek okozott az, hogy nem állt rendelkezésre a szakember, mert hát nyilván járványügyokból nem lehetett. Viszont ez egy technológiai fejlődést, vagy annak gyorsulását eredményezte, mint ami egyébként szintén egy csomó más területen is észrevehető, még akár a mi szakmánkon belül is. Hát valójában ezt más előre hozta ezt a járvány? Inkább begyűrűzött Magyarországra. Aha. Tehát Lengyelországban is, hogy ne csak mindig nyugattal példálozunk, Csehországban, még Szerbiában is, ezek elterjedt megoldások, hogy előszerelt termékekkel dolgoznak a kivitelezők. Magyarországon nagyon kevés szolgáltató választotta ezt, vagy sokszor csak pilotokat csináltak ilyen megoldásokon, különböző gyártók előszerelt megoldásain, és próbálták valahogyan számolni ennek a megtérülését. De idén ez egyértelműen előre lendült Magyarországon is. És mit várunk, hogy akkor ez most már marad? Mert hogy egyébként evés közben jön meg az étvágy, és akkor megjelent ez, most már érzik, látják, hogy ez tényleg könnyebb, valamilyen módon akkor a végén előrébb vannak, akár költségvetésben is gondolok itt arra, hogy rövid idő alatt elkészül egy bekötés, tehát egy napon belül akkor több bekötés meg tudunk tenni, etc. Van ilyen visszajelzés? Tehát, hogy jön valami vissza a piacról? Erre kapunk visszajelzéseket az ügyfelektől, leginkább az, hogy folyamatosan rendelnek ilyen megoldásokat, sőt egyre több egyedi logózott megoldásunk van, tehát az ügyfelek, ha már így is egyedi dobozokat rendelnek, egyedi hosszakkal, egyedi kábelszerkezetekkel, most már logóztatják az előfizetői dobozaikat, sőt nálunk lehetőség van a Onuknak a logózására is, és 300 darabról beszélünk, nem ezekről. Ezek az ügyfelek, akik ebbe belekóstoltak tavaly pontosabban, visszatérően adnak le ilyen rendeléseket, úgyhogy igen, én azt mondom, hogy szerintem ez bevált. Szuper. És egyértelműen 20-20-nak a végterméke, igen, hogy ez felpörd. Korábban is voltak ilyen előadásaink, de messze nem ilyen arányban, mint tavaly. Remek. Bármi más, ami optikai hálózatfejlesztés területén 2020-ban főképp, mert most ugye azt tárgyaljuk, történt, és úgy gondolod, hogy érdemes megemlíteni műszakilag? Hát, ami műszakilag egy érdekesség lehet, hogy a 652D szálak azok kifutnak. Már a gyártók sokszor még 652D szabványú szálak jelölik meg a szálat, de az már teljesíti a 657A1 szabvány kritériumait is. Úgyhogy lassan lehet arra készülni, hogy ezek a szálak már behúzó kábelek, tehát nagy szálú gerinckábelekben is át fognak állni inkább 657A1-re, az lesz a standard. Mi az, amit láttunk esetleg 2021-re? Szerintem be fogják pótolni a tavaly elmaradt beruházásokat, mert azokból sok csúszott át, és már tavaly ősszel is olyan híreket kaptunk, hogy ezek majd idén. De hát az tehát akkor jön feedback a partnerektől. Jön, egyértelműen jön. Illetve a nemzetközi trendek azt mutatják, ahol más országban, például Lengyelország, Csehország, Franciaország, Németország, ahol befejezték az ottani szipeket pár évvel ezelőtt, hogy az kb. 1-2, néha 3 éves leállás után újra felendülnek a gerinc beruházások, mert egyszerűen kinövi magát a hálózat. Jön az 5G, bérbe adnak szálakat, ugye sosem lesz kész egy hálózat, és azért akkora tartalékkal nem számoltak a beruházáskor sem. Tehát elfogy a szálkapacitás, és akkor bővíteni kell. Meg mennek be újabb területekre a szolgáltatók, tehát azért mindig nőnek egymást rá. Hála Istennek. És kliens oldalon? Ha már ott ugye a felhordó hálózat elkészült, akkor gondolom én, hát ez egyértelmű. A kliens bekötés az ezzel jár, tehát mind aktív eszköz, mind passzív eszközök oldalán. Nyilván, ahogy nő egy hálózatnak a mérete és a elérhető honpasszok száma, mindenki törekszik minél nagyobb penetrációra. Tehát akkor összességében elmondhatjuk, hogy ugyan 2020 az állított némi akadályt a szakma ezen része elé, főképp itt ugye az egészségügyi kockázatok véget, de ennek ellenére technológiai fejlesztések, változások is vannak, hisz van, ami már ugye elérhető volt, de most elkezdték használni, és egy megemelkedett igény, vagy egy fokozódó igény mutatkozik, ha minden jól megy, és mondjuk nem eszkalálódik tovább a járványhelyzet, 2021-re, 22-re. Egyértelműen így látom. No, szuper, hát ezek jó hírek. Jó, struktúrát kábelezés. Na itt ugye az érdekesség, hogy
Egyébként itt 18-ról 19-re volt egy igen jelentős, majdnem 40%-os árbevétel változás, igen, növekmény, tehát jó irányba. És aztán a 19-ről 20-ra, ott viszont, na hát itt tényleg szinte forintra megegyező, tehát 99,8%-át hoztuk 2020-ban a 19-es számoknak. Úgyhogy ha összehasonlítom az optikai hálózatok fejlesztése terén tapasztalt változásokkal, mert értelemszerűen azért egészségügyileg ugyanazokat, vagy ugyanúgy ők azokat is érintette, akik nem optikát, hanem struktúrált hálózatot fejlesztenek, de itt mégis az történt, hogy nem visszaesés volt, hanem egy közel azonos teljesítmény. Igen, de a struktúrált hálózatok ugye az nem csak távközlést jelent. Tehát főleg az UTP kötött kábelt, amiből eladunk évente egy körülbelül 3000 kilométert, 3500 kilométert külbeltéri kábelt egybevéve, és ez csak kötötte UTP. Hát ezt használják biztonságtechnikába, jelzőkábelnek, telefonkábelnek, UTP kábelnek nyilván, kamerákhoz betápnak, mindenhez. Tehát az már ilyen gatyamadzak kategória. Tehát azt nem lehet azt mondani, hogy a távközlés jobban megy, vagy kevésbé megy, akkor ugye a struktúrált kábeleladások ahhoz igazodnak, hanem itt a biztonságtechnikát, meg minden járulékos szakmát is figyelni kell. Jogos. Egyébként, ha már említettem, sőt kiemeltem a Fibraint, mint az optikai hálózatfejlesztésnek a egyeduralkodó gyártóját az Access Point Kft. Berkein belül, akkor azt is szeretném elmondani a rendkedvéért, hogy itt a legjelentősebb gyártóink ezen a területen a Belden, a Bitner, és egyébként megjelent a Fibrain ugyanúgy ezen a területen is. Ez a három gyártó összességében az árbevételünknek, a struktúrált kábel árbevételnek a 95%-át adja ki. Erősebb a Belden és a Bitner páros, de láthatóan jön fölfele a Fibrain. No, Belden-Bitner az nagyjából érthető, ugye ők azért már jó ideje jelen vannak ezen a területen, erős disztribúcióval bírunk, van múltja, még neked az előző életedből, az Access Point előtti életből is, ugye ezek persze a Fibrain ugyanúgy jelen voltak. Na de a Fibrain struktúrált kábelezésbe én nem úgy ismertem meg évekkel ezelőtt, mint hogy a struktúrált kábelezés élharcosa, bár akkor már ők, emlékszem, hogy 4-5 évvel ezelőtt is jelezték, hogy próbálnak erősíteni. Az igazság, hogy itt megint a portfóliót ketté kell vágni. A Belden meg a Bitner, legalábbis a mi világunkban, de a Bitner különben is, ők csak kábelt gyártanak. Nincs hozzá connectivity. A Fibrain az komplex rendszert árul, főleg a tavaly bejelentett új Fibrain HD megoldás. Arról van egyébként külön videónk is, bárhova is igen, és arra nagyon nagy az érdeklődés, tehát az iszonyatosan elindult, különben érdeklődés terén. Projekteket már csak arra árazunk, nagyon jó a feedback is erre. Tehát az rendszerben kell gondolkozni. Ha a Fibrain struktúrált hálózatokról, tehát a Fibrain datáról beszélünk, az egy komplett rendszer, 25 év rendszer garanciával. Kábel valójában nyilván jelentős részét kiteszi, de akkor érdemes Fibrain kábelről beszélni, vagy akkor érdemes csak abban gondolkozni, ez mind árában és mind minőségében jelentős, ha rendszergaranciát akarunk, tehát irodaházak, nagy projektek, stadionok, térfigyelő rendszerek. Ha effektív csak kábelt akarunk húzni, bármilyen kategóriát akarunk, és nem kérünk rá rendszergaranciát, vagy azért, mert nincs rá szükség, vagy csak egy bővítés, vagy valami, akkor nyilván adunk el Fibrain kábelt, de sokkal kevésbé jelentős, vagyis kevésbé tud konkurálni, mint egy Belden, meg egy Bitner, aki meg csak azt csinálja, és hegyekbe ontja magából. És ez a technológia is 2020-hoz köthető, legalábbis a Fibrain HD. A Fibrain HD. Csak azért érdekes, mert ugye mondtam, hogy nem volt nagy változás 19-20 között árbevételben. 19-ben a Fibrain ezen a területen még marginális eredményeket ért el. Fibrain különben sokkal erősebb volt jó pár évvel ezelőtt Magyarországon, így van. Igen. Nagyon sok magyarországi referenciával rendelkezik, több 100 000 évponttal. Csak utána ők egy kicsit abba hagyták a termékmenedzsmentet, vagy a termékfejlesztést. Egy nagyon jó termékportfóliójuk volt x évvel ezelőtt, és nem nyúltak hozzá sokáig. Ez nagy hibájuk volt, ezt elismerték, és ezt 2018-ban erősen elkezdték újítani. Hát emlékszem, amikor jártunk ki hozzá. Igen, és mi már egy éve láttam a HD mintákat, csak a védjegyezés az irgalmatlan időt elvisz, és ugye mivel nagyon könnyen és sokat kopintják a termékeiket, főleg kínai piacon optikai termékeket, úgyhogy addig nem publikálták a termékeket, míg le nem ment az összes nemzetközi védjegy. Szabadalom ügyintézés, és ez sajnos oda eszkalálódott, hogy bár tavaly januárban az volt a terv, hogy már áprilisban bejelentjük, a pandémia is beletett azért természetesen egy kicsit, de ebből ősz lett.
Na és ennek ellenére akkor ez tényleg annyira sikeres termék, valószínű, hogy műszaki tartalmát tekintve ezért olyan sikeres, hogy még egyszer akkor javítom, tehát 19-ben ami eladásainkban struktúrát tekintetben a Fibrain nem volt annyira meghatározó, 2020-ra a struktúrát eladások 20%-a már Fibrain kábelből. És ez jelentős, és javarésze összetehető, tehát a HD termék. Tehát az utolsó 4 hónap. Igen. De akkor ez egy fényes jövőt vetít elő? Reméljük. Ha ilyen rövid idő alatt egy pandémiás időszakban ekkorát ment a gyártó, akkor arra kell következtetnem, hogy ott azért még nagyon szép eredményeket várhatunk. Úgy készülünk idei évre, igen, mint készletszinten mi is, gyártó is, hogy ráadásul ugye ez a HD termék, ezt nehéz csak a Stukihoz rakni, mert ez egy hibrid megoldás, tehát a HD portfóliónak egy része az optikához tartozik, mert a maga a panel az mind rész, mind optikai végzőtetésre is alkalmas, ugyanazon panelbe. Úgyhogy valójában ez a 20%, hogyha mindent ide hoznánk a Stukihoz, akkor az még pár százalék, amíg több lenne, inkább 25 fele tendelne. Értem. És akkor még egy dolog ide, ami úgy gondolom, hogy a számokból kiolvasható. Ugye azt jól sejtem, hogy mivel megegyező volt 19-20-ban az árbevétel, tehát hogy ott nem volt csökkenés. De azt egyértelműen kimondhatjuk, hogy a projektek számossága abszolút értékben, legyen az szó egyébként a passzív hálózatokról, vagy akár a vezeték nélküli hálózatokról, vagy ezek valamilyen hibridjéről összességében csökkent, viszont mi a struktúrát esetben nem csökkentünk, akkor ez engem arra enged következtetni, hogy a különböző általunk képviselt gyártók elismertsége, reputációja nőtt, és több cég kezdett el tőlünk struktúrát, kábelt vásárolni, mert máshogy nem tudom elképzelni, hogy hogyan... Nagyon nőnek az eladásaink, ez egyértelmű, főleg a partnerünk, kis túlzással nem győzünk rendelni, tehát ha megnézitek a beszerzéseket, igen, hát azt én is tudom, igen, a menedzsment. Igen, hogy sokkal korábbra hozzuk most az újabb rendeléseket, igyekszünk mindig lényegkészlet, viszont nagyon sok jelentős, főleg ez a Fibraint érintő, tehát rendszergaranciát érintő projektről tudjuk, hogy, és ezek több ezervék pontosak, hogy eltolódtak 20-ról, szerintem minimum 21-re. És ennek ellenére beruházások építkezési fázisai tolódtak el oda, hogy még nem tartnak ott, hogy ez aktuális legyen. Igen. De elnyert, tehát Fibrainen elnyert projektekről beszélünk. Na hát ez örömteli hír, hogy egyre többen bíznak az általunk képviselt gyártók termékében, és ezúton is köszönjük a bizalmat, ígérjük, hogy a jövőben is rászolgálunk erre. Nem csak mi, hanem az általunk képviselt gyártók is. Struktúrát meg vagyunk. Oké, megbeszéltünk akkor ezzel kapcsolatban mindent. És akkor csak egy ilyen kitekintés, mert hogy azért részese a termékkínálatunknak a rekkek, rekszekrények, ehhez tartozó mindenféle. A legnagyobb, legjelentősebb ilyen kiegészítő család, így van, úgyhogy mindenképpen szeretnénk róla nyilatkozni. Na itt az érdekes, hogy 18-19 között nem volt szinte, ott sem változás, 4%-os az eltérés, tehát azt gondolom, hogy az nem olyan jelentős, viszont 2020-ra darabszámban, most itt darabszámról beszélünk, 11%-ot nőttünk, tehát 11%-kal több terméket adtunk el rekszekrények és kiegészítőik témakörében, mint a 2019-es évben. Ez érdekes adat, főleg, hogyha azt nézzük, hogy az előző 2 esetben milyen változások voltak. 10% fölötti növekedés azért az már szemmel jól látható. Egyébként, akik itt jelentőséggel bírnak darabszám tekintetében, az a Fibrain, de főképp a Zepasz, aki szintén egy lengyel gyártó, hosszú évek óta dolgozunk velük együtt. Olyannyira, Olivér, hogy 92%-a volt a 2018-as eladásainknak, 19-ben 90%, viszont az Zepasz javára. Az Zepasz javára, így van. Köszönöm, viszont 20-ra ez visszaesett 64%-ra, miközben 11%-kal nőtt az eladott darabszám, tehát ott megint valaki megjelent, gondolom, és esetleg a Fibrain, de majd átrendeződik egy kicsit. Az igazság, hogy a szekrényeket is ketté kell venni, kültéri meg beltérire. Mind a két gyártónk van, mind a kettőre megoldása. Mi egyértelműen a Zepasz kültéri szekrényeit mellé tesszük le a voksunkat, egyszerűen azért, mert ebben nagyon profik. Nem az, hogy jobb vagy rosszabb, hanem sokkal több lehetőség van benne. Minden kültéri szekrényben egy custom-made termék, nyilván tartunk amit standard készleten is, de ezek projekttermékek, és nagyon-nagyon megnőtt az érdeklődés az utóbbi 3-4 évben ezekre. Minek köszönhető? Ez egy nagyon jó kérdés, szerintem rájöttek az ügyfelek arra, ezt is mondjuk nem, nyilván csak mi, hogy ha csak távközlés oldalon nézzük, tehát szolgáltatókat, drága, és nem biztos, hogy hosszú távon megéri
postahivatalba, iskolába, önkormányzatba helyiségeket bérelni, sokkal egyszerűbb és olcsóbb egyszer lerakni egy kabinetet valahol az utca sarkára, vagy esetleg nagyobb településen többet, és abba beköltözni. Nyilván ez nem csak távközlésről beszélünk, napelemfarmok. 18-19-ben több száz darab szekrényt adtunk el napelefarm projektekhez. Biztonságtechnika esetleg? Előfordul, térfigyelőkamerán rendszereket szoktak belekötni, pontot nem szed, tőlem van egy ilyen, úgyhogy szeretek mindig elmenni, saját eladás, saját termék. Nekem is mindig rááll a szemem egyébként. Ugye? Az antennákat az ember. Ott egy kambium, ott egy Ubiquiti. Igen, úgyhogy ez valójában, ez viszi az épaszt. A Fibrénre azért rávoljuk át jellemzően a beltéri szekrényeket, mert ugye a Fibréntől hetente van szállítmányunk, és ez a logisztikai költségek sokkal olcsóbbak. És ez nem így levegőt szállítunk, emiatt növekszik a Fibrén regszekrény eladásunk. Egyszerűen ellopjuk onnan, nyilván tartunk az épaszt is, csak közel 800 km-ről szállítani levegőt nem éppen. Jó, hát nekünk az a feladatunk, hogy minél szélesebb, illetve hát már amennyire van ennek értelme portfóliót tartani, de hogy a végeredmény az legyen, hogy minden igényt megfelelően tudjunk kiszolgálni. Hát így van, ez úgy jön ki, hogy a szállítási költség, gondolom, akkor lejön. Ráadásul minőségben fejfej mellett vannak, tehát nem lehet azt mondani, hogy ugye minőségdobására váltottunk volna, vagy beszállítót. Ez egyszerűen így jöttek ki a matek. Itt mire számítunk? Egyébként az elmaradt a struktúrátnál is, még visszamegyünk, ha ott van valami prognózisod az idei évre, meg a jövő évre. Ugyanez a kérdés a rekkek esetében is. A rekkek, főleg ugye beltéri rekkek, azok valahol pariba járnak a struktúrált hálózat beruházásokkal. Igen, a kültéri rekkek meg inkább az optikai hálózatokkal. Tehát, hogyha ezek nőnek, akkor a rekkeladás is nőni fog, várhatóan. Szerintem struktúrált hálózatból, ahogy említettem, hogy átkerült több nagy projekt, nagy beruházás idénre, azt szerintem meg fogja dobni a struktúrált kábelezés eladásait. Hát majd, amikor megtervezzük az évet, megmondom ennyivel. Már nagyon benne vagyunk. Úgyhogy igen, és a kültéri, az meg ugye összefüggésben van akkor. Leginkább az optikával, vagy inkább azt mondom, hogy a szolgáltatói piacon, mert ez nem csak optikával, mert nagyon sok vezetékműki szolgáltatónk vissza bázisállomássai alá kültéri szekrényeket. Értem. Szép számmal. Jó, valami olyan nagy volumenű projekt, amiről tudunk, ami az idei évünket, jövő évünket érinti. Én annyit tudok, hogy a SZIP-nek van most egy következő fordulója, a második, harmadik, nem is tudom követni. Minden esetre SZIP van egy új felvonás. Kultúrkörben van egy új felvonás. Arról tudunk, és egyrészt ez, illetve, hogy ezen kívül bármi más, ami boostolja a szakmát, és ezáltal az elvégzett munkát, meg a hálózatfejlesztést. Nehéz ebbe így belelátni. A reményeink azok, hogy elindulnak azok az elmaradt beruházások, legyenek ez távközlés, legyen az épületfejlesztés. Jelentős mennyiség az egyébként? Ami azért, az biztosan látod. Ami elmaradt? Aha, ami tudod, hogy 2020-ban, hát mert általában a 2020-at gondolom én már 2019-ben előkészítettük. Hát sőt, vannak olyan projektek, ami 19-ről tolódik már át 20-ra, és azok még megint átcsúsztak. Igen, ha darabszámban nézzük, a projektjeinknek több, mint a fele szerintem. Az azért jelentős. Sok ami elvileg 20-ra vártunk. 20-ra vártunk, és akár 21-re is áttolódhat, reméljük, hogy nem 22-re, és akkor visszakanyarodva a SZIP-nek a sokadik. Mert ott most mi történik? Ez egy jó kérdés, mert hivatalosan nem láttuk ugye a kiírását a SZIP-nek, ügyfelektől hallottunk róla, hogy ugye ők már részt vesznek ebben. Adnak be pályázatokat, erre én szerintem érdemes esetleg egy pár mondatot szánnunk egy jó bő pár hét múlva. Hát picit jobban belelátunk, mert most általánosakat tudnánk mondani róla. De felhordó hálózatok? Felhordó természetesen, tehát ugyanaz lesz a megközelítése, csak nem tudom milyen támogatási arányokban. Jó, hát állunk elébe ennek is, mint eddig is természetesen, hogyha bárki a SZIP keretében, vagy bármilyen más projekt keretében úgy érzi, hogy érdemes velünk dolgozni, akkor azt mind termékekkel, mind szakértelemmel, gondolok itt az Olivérre és a csapatára, és egyébként pedig arra a mérnök-gárdára, aki hozzáadott értékként támogatja a mindennapi kereskedelmi munkánkat, elérhető bárki számára. És gratulálok a 2020-hoz, most így házon belül és a kamerák előtt, mert egyébként amennyire viszontagságos volt a 2020-as évünk távközlés szempontjából, attól ugye azt még említettük, hogy önmagában az Access Point Kft-nek az árbevétele is nőtt köszönhetően annak, hogy a körülöttünk lévő szolgáltatók és bármilyen más rendszerintegrációs vagy viszonteladói
partnereink is hasonlóképpen zárták az évet, de erről már beszéltünk korábban, hogy legalább egy stagnálás, de inkább egy felfutás jellemezte a távközlési szakmát, de a cégen belül annak ellenére, hogy ugye főleg az optikai hálózatfejlesztés az inkább projekt kitett a mi esetünkben, az Olivérégnek az üzletága is stabilan teljesített, és nyugodtan mondhatom, hogy mindenki büszke lehet magára, mert az eladásaink azok nagyon jól alakultak 2020-ban. Hát mi köszönjük, meg a partnereink is köszönjük remélhetőleg azt a segítséget, amit itt az évek során nyújtasz, te is, meg a csapat is nekik. Jó, hogyha más nincsen, akkor köszönjük a figyelmeteket ismételten. Majdnem elfelejtettem, de az utolsó pillanatban még el akarom mondani, hogy van egy webinárunk 16-án az optikai hálózatok témakörében. Küldtünk ki róla egy hírlevelet. Ez az egyik, várunk mindenkit szeretettel, iratkozzatok fel a webinárra, és ott egyébként a téma? A Hálne vendorfüggetlen ONUK. Erről lesz majd egy külön videósodalatunk. Ez lett volna, amit akartam még mondani, hogy a Hálnéről nem beszéltünk, de akkor a Nem, ez egy új húzadéka még 2020-nak nálunk, de egyre több érdeklődés van rá, joggal. Úgyhogy nem lövöm le, ezt majd fölveszünk és lejátszunk. Csak annyit, hogy ugye ez egy vendor független... Jeepon végberendezés. Így van. Jó. Érdemes megnézni, hogy bejelentkeztek, nagyon sok műszaki tartalmat megtudtuk, meg egyáltalán az, hogy miért érdemes vendor függetlenben gondolkozni, de hát ez erről tudunk Igen, erről majd külön akkor forgatunk videót is, mert szerintem közérdekű a dolog, de mindenek előtt, hogyha valakit érdekel, akkor a webináron várjuk sok szeretettel. Így van. Oké, akkor mára ennyi. Oliver, neked nagyon köszönöm a szereplést, nagyon remélem, hogy minél többször fogunk itt látni a stúdióba, mert öröm veled együtt dolgozni, és rengeteg olyan dologról beszélsz, ami házon belül is mindannyiunknak egy kicsit szürke folt, de én azt gondolom egyébként, hogy mindenkinek, aki minket néz, biztos van olyan kérdés a passzív hálózatok fejlesztése témakörében, ami még esetleg tisztázandó kérdés lehet. Neked meg az a 10-valahány éves tapasztalatod, meg az egész csapatodnak azért az alkalmassá tesz benneteket arra, az egyéni kompetenciádon túl természetesen, hogy edukációs céllal is meg tudjál jelenni, úgyhogy várunk itt is. Hát idén több videót tervezünk a témakörökben. Szuper, rendben, állunk elébe. Köszönjük szépen még egyszer nektek, jövő héten folytatjuk az okos otthonok piacelemzésével. Sziasztok! Sziasztok!